Erdély számos magyar tudóst adott a nagyvilágnak. Elég itt Kolozsvár majd másfél évszázados tudományegyetemének névadóira, Bolyai Farkasra és fiára Jánosra gondolnunk. Az Erdélyben született és itthoni egyetemeinken tanult, majd külföldre távozott kortárs kutatóinkról azonban a hétköznapokban elég keveset hallunk. Pedig Erdély szülötteit ott találjuk a világ vezető egyetemein és kutatóintézeteiben. Ezt a hiányt igyekezett pótolni a Kolozsvári Akadémiai Bizottság, amely idén a Magyar Tudomány ünnepe alkalmából szervezett konferenciájára Erdélyből elszármazott neves kutatókat hívott meg, tudománynépszerűsítő előadásokat tartani. Az eseménysorozat november 2-án egy szakmai kirándulással kezdődött Torockon és Torockó-Szentgyörgyön, ahol a hazalátogatott kutatók megismerkedhettek egymással és az erdélyi tájjal egyaránt. Az emberközpontú tudomány címszavakkal szervezett konferencia másnap a Bábes-Bolyai Tudományegyetem dísztermében a Visszhangkórus fellépésével vette kezdetét, majd az Akadémiai Bizottság elnöke, dr. Néda Zoltán, dr. Sós Anna, az egyetem rektorhelyettese, és Morvai Tünde, a Magyar Tudományos Akadémia határon túli magyarok titkárságának osztályvezetője köszöntötte a résztvevőket. A kétnapos konferencián előadó 14 Erdélyből elszármazott kutató, matematikusok, fizikusok, biológusok, genetikusok és társadalomtudósok bemutatták főbb kutatási témáikat. Szó esett többek között a rákkutatás legújabb genetikai hátteréről, a tribológia tudományának eredményeiről és az optimális anyagszállításról is. Hol tart a genetikai kutatás a rákos sejtek, betegségek legyőzésében? A konkrét gyógyításba, ezzel fejeztem be az előadást, hogy most van egy olyan lehetőség, hogy feltérképezni azokat a géneket, amelyek kifejeződésükbe veszélyt jelentenek, vagy konkrétan egy rákos betegségre jellemzők, és a személyre szabott terápiával gyógyítani. És ma már a technológia eljut lassan oda, hogy jóformán minden peptidre lehet ellenanyagot készíteni, és hogyha több ilyen ellenanyagot használunk, akkor a visszaesés veszélye, vagy a hozzászokás veszélye az majdnem nulla. Tehát persze ezek inkább remények, de ezek létező programok. Az Egyesült Államokban elindult egy ilyen program, nálunk Svédországban egy külön intézet jött létre, a Precíziós Medicina Intézet, így hívják. Az előadásban is elhangzott, hogy már az ókori matematikusok tudását, illetve tehát az akkori matematikai felfedezéseket ugye miért alkalmazták a művészetben, illetve az építészetben. Hogy állunk ma ezzel? Tehát a mai matematikai eredmények valóban felhasználhatóak mondjuk a művészetben vagy a kortárs építészetben? Én azt hiszem, hogy ez sokkal nehezebb ma. Tehát a régi világban nagyon egységes, harmóniában élt az ember. És maga a tudomány is, a tudomány, a matematika, a fizika, nem voltak külön nevek, ez egy volt. A tudomány egy volt, a művészet ugyanaz volt, hát a Dürer, ott van Dürer, a matematika és a festő Dürer nem lehetett elválasztani. Hogy a fizikust, a matematikus, ez a mai világban kevésbé igaz, egy törés történt. Nem a tudományon belül, hanem valahol a külső világgal, a harmóniával. Tehát nem a matematika tagadta, valahol a világ tagadja meg a harmóniát. Tehát nem a matematika nem a harmóniától szakadt le, hanem a világ szakadt le a harmóniától. Ezért nem tud a matematika szolgálni, vagy ezért nem tud a tudomány úgy szolgálni festészetben, mert nem tudjuk, hogy most az a mai festészet, vagy az a mai költészet, az mennyire van a harmónia összhangban. Ha abban van, akkor biztos, hogy tudja szolgálni. Megkértem mindenkit a meghívottainktól, hogy olyan előadásokat tartsanak, ami a nagy közönségnek érdekes, olyan stílusban próbáljanak beszélni a modern tudományról, hogy azt mindenki megértse, és ezt fantasztikusan teljesítették. Két olyan előadást hallottunk most, amelyeket a Román Akadémia tagjai, akik jelen voltak, is gratuláltak, hogy ilyen embereket tudtunk itt Kolozsváron kinevelni. A konferencián kiosztották a Kolozsvári Akadémiai Bizottság évente odaítélt díjait. A Tudomány Erdélyi Mestere díjat dr. Varga Csaba matematikus, a Bábes-Bolyai Tudományegyetem tanára kapta.
A fiatal kutatódíjat dr. Öllerer Kinga biológusnak, a Román Akadémia Biológiai Intézete munkatársának nyújtották át. A tudomány ismertetés területén kifejtett tevékenységéért pedig Dávid Gyula irodalomtörténészt, szerkesztőt, műfordító díjazták. A KAB újonnan alapított díja az iskolai tanárok munkáját hivatott elismerni, hiszen, mint elhangzott, ők azok, akik megalapozzák a fiatalok tudását és érdeklődését valamely tudományág iránt. Ez alkalommal Bartalis Boróka, gyergyószentmiklósi magyar szakos tanárra esett a választás. Alapvetően most már azt tudom mondani, hogy azért vagyok tanár, mert szeretem a gyerekeket, szeretem az iskolát, és jól érzem magam tanárként. Hogy fogadta ezt az elismerést, amit a Kolozsvári Akadémiai Bizottság adott át önnek? Nagyon meglepett. Nem is értettem az első telefonhívás mentén. Nyilván nem tudom kigondolni, hogy miért volnék én erre érdemes, vagy először, de mindenképpen nagy megtiszteltetésnek érzem, nagyon meghatott, és nagyon hálás vagyok azoknak, akik rám gondoltak. A 90-es évek után visszakerülve a Bábesbolyai Tudományi Egyetemre több modernebb ágat próbáltam bevezetni az egyetemen matematikából, és itt nagy segítségemre voltak a tanítványaim is, akikkel együtt új fejezeteket tanultam a matematikába, és őket modern matematika irányába neveltem. Szintén a konferencia keretében nyújtotta át idei elismeréseit a Farkas Gyula Egyesület a matematikáért és informatikáért. Székely Éva, megyesi matematika tanárt, Egyed Géza, kézdivásárhelyi matematika tanárt, és Szabó Zoltán, szászrégeni informatika tanárt díjazta az Egyesület. A konferencia másnap a Sapientia Erdélyi Magyar Tudományegyetem kolozsvári főépületében folytatódott, ahol az egybegyűlteket dr. Néda Zoltán, a Kolozsvári Akadémiai Bizottság elnöke, és dr. Dávid László, a Sapientia rektora köszöntötte. Mindketten kiemelték az esemény nyelvi, etnikai és intézményeken átívelő egyetemességét. A tudomány népszerűsítő előadások során szó esett az űrtechnológiák katasztrófavédelemben hasznosított alkalmazásairól, a régészet természettudományos módszereiről, az ősrobbanás kísérleti újraalkotásáról, és betekintést nyerhettünk a kétdimenziós anyagok világába is. Az előadók az Amerikai Egyesült Államokból, Nagy-Britanniából, Svájcból, Svédországból, Ausztriából és Magyarországról érkeztek. Magyar és angol nyelven tartottak előadásokat. Bár eltérő tudományágak neves művelői, tudományos hitvallásuk közös pontja a megszűnhetetlen kíváncsiság és a tudomány iránti alázat és kitartás. Valahogy ezt a tudományos kutatást egy kicsit úgy képzelem, mint olyan utaknak a bejárását, ahol még senki se járt. Tehát az a dolog, amit mi kutatunk, azt még nem ismer senki ott, azon az úton még senki se járt, és hogyha mi vagyunk az elsők, az egy olyan érzés, ami nagyon felemelő, amit nem lehet semmivel se, pénzzel se, semmi másra helyettesíteni. Tehát nekem ez az, ami elégtételt ad, és különben kíváncsi természetű vagyok, tehát a matematikának, matematikusok általában kíváncsi természetűek, ami kedvenc mondatjelünk, az a írásjelünk, az a kérdőjel. Úgyhogy kérdésekre szeretnénk válaszolni, problémákat szeretnénk megoldani, és minden ilyen lehetőség, minden ilyen probléma megoldás elégtétellel tölt el minket. Tehát ez az, ami nekünk motivációt is és erőt is ad a munkára. Nekem mindig József Attila van, hogy dolgozni csak pontosan, szépen, ahogy a csillag megy az égen, úgy érdemes. De ez mindig visszagondolok, amikor valamit csinálok, tehát nincs értelme félkész munkát csinálni. Ez és aztán persze próbálni olyasmikkel foglalkozni, ami az emberiségnek hosszú távon jó tud lenni.
nem is a sikerek hajtanak. Nyilván nagyon jól esik az embernek az, amikor elismerést kap, akár a szakmától, akár a te tágabb közösségtől. Viszont hát inkább azt mondanám, hogy a kíváncsiság hajt. Az a lehetőség, hogy azzal foglalkozhatunk, amit igazán szeretünk. Hát tulajdonképpen valahol olvastam, hogyha akkor szereti valaki igazán a szakmáját, hogyha tulajdonképpen nem kapna érte fizetést, de lehetősége volna, akkor is ezt csinálná. Én úgy érzem, hogyha valami miatt már nem lenne szükségem fizetésre, akkor is valószínűleg valami nagyon hasonlót csinálnék. Tehát egyszerűen a kíváncsiság hajt, és az, hogy olyan fiatal munkatársakkal dolgozhatom együtt, akikkel ugyanazt a lelkesedésben osztozunk, ugyanazon törjük a fejünket, tehát az egész inkább egy ilyen, hát nem tudom, egy tudományos kalandként tudnám leírni a dolgot. Szóval kell némi elhivatás, igazából hivatás, tehát nem szakmáról van szó, bár nyilván a szakma az egy teljesen pozitív szó, de ugyanakkor azt mondom, hogy elhivatottság kell hozzá. A kétnapos konferencia impressióit a főszervező Néda Zoltán összegezte. Én három hozadékra számítottam. Az egyik az az, hogy kapcsolatot építünk ki a külföldre elszármazott neves tudósainkkal. A másik az az volt, hogy a tudományt, a modern tudományos eredményeket ismertessük az erdélyi nagy közönséggel. Megmutassuk azt, hogy a tudományról lehet beszélni érdekesen, lehet úgy beszélni, hogy ez egy kellemes szombat vagy péntek délutáni szórakozás legyen. És a harmadik pedig az, hogy a diákjainknak megmutassuk, hogy igen, Erdélyből is el lehet érni olyan eredményeket, és olyan egyetemekre lehet jutni, hogy a világ tudományának az élvonalába legyünk.